A Magyar Holokauszt 70 év távlatából címmel kezdődött Szegedi Nemzetközi Holokauszt konferencián a vészkorszak történetének leggyorsabb deportálási akciójáról tartanak előadásokat és megemlékezéseket. A programok többek között a Yad Vashem intézet szervezte, amelynek hazai tagjai már évek óta kutatják a magyar holokauszt áldozatainak kilétét. Mára már 400 ezer magyar áldozat nevét kutatták fel. A holokauszt történetének leggyorsabb deportálási akciójáról szóló rendezvény nem csak megemlékezés, hanem egy tudományos konferencia is. Úgy tudományos ez a konferencia, hogy iratokra, egyéb dokumentumokra támaszkodva elmondunk nagyon fontos eseményeket, illetve nem csak eseményeket, hanem azokat értékeljük is, de ugyanakkor beletettünk olyan előadásokat is, amely segít abban, hogy hogyan kell ezt továbbvinni, oktatni. Ebben segít a rendezvény egyik szervezője, a hazai Yad Vashem intézet is. Hazánkban 20 éve kutatják a holokauszt magyar áldozatait. Valamennyi zsidó és cigány vonatkozási iratot föltárunk, ami 1938 és 1950 között keletkezett. Ez egyben azt is jelenti, hogy ezzel a korszakkal foglalkozik ez a konferencia. A Yad Vashem intézet az adatok egy részét a túlélők, a megmaradt családtagok és barátok által kitöltött, úgynevezett tanútételi lapok és visszaemlékezések alapján szerzi. Az áldozatok felkutatásában fontosak azok a dokumentumok, amelyek között megtalálhatóak zsidó útlevelek, levelek, naplók és visszaemlékezések. Ezeknek köszönhetően már több százezer magyar áldozat nevét sikerült kideríteni. Amikor a magyar projektnek az a fázisa elkezdődött, ez 2007, hogy a Yad Vashem is tudatosan kezdtük feldolgozni a Magyarországra befolyó anyagokat, tehát amiket 94 óta gyűjt a csoport, 200 ezer áldozatnak a nevét tudtuk, ez már a több mint 400 ezer. A leggyorsabb deportálási akcióban Magyarországról 6 hét alatt 147 vonattal 437 ezer zsidót hurcoltak el, döntő többségüket Auschwitzba.